Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért van szükség statisztikus fizikára? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon arról fogunk beszélni, miért jött létre egyáltalán a statisztikus fizika, mint önálló tudományág, és miért nem elég nekünk a klasszikus mechanika. Kérlek, maradj velem, aztán beszélgessünk róla a kommentek között. Képzeljük el, hogy egy dobozban van 10 millió biliárdgolyó, amelyek össze-vissza pattognak. Szeretnénk megmondani, hol lesz mindegyik golyó 3 másodperc múlva. Mit kellene ehhez tudnunk? Hát bizony az összes golyó pontos helyét és sebességét, aztán felírni és megoldani 10 millió páronként kölcsönható részecske mozgásegyenleteit. Nem túl meglepő módon ez lehetetlen. Még akkor is az lenne, ha szuperszámítógépeink lennének, és az összes fizikai törvényt pontosan ismernénk. Ezért született meg a statisztikus fizika. Nem azért, mert lusták vagyunk, hanem mert a makroszkopikus világ, a hétköznapi valóság nem azt várja tőlünk, hogy részletes választ adjunk. Egy pohár víz esetében nem azt akarjuk tudni, hogy a 347. molekula mit csinál, hanem azt, hogy milyen hőmérsékletű, milyen nyomás uralkodik benne. Elforr-e vagy megfagy? Ezek a kérdések nem az egyes részecskék mozgásával, hanem az összességük viselkedésével kapcsolatosak. És itt jön a képbe a statisztikus gondolkodás. A klasszikus fizika azt mondja, ha ismered az összes kezdő feltételt, minden előrejelezhető. De amikor sok millió részecskéről van szó, egyszerűen nincsen módunk ezeket a kezdeti feltételeket ismerni. Ráadásul, még ha ismernénk is őket, a világ ilyen szintű részletességgel való leírása nem is érdekelne minket. Azt szeretnénk tudni, milyen szabályszerűségek jelennek meg akkor, ha nem ismerjük a részleteket, csak az összképet. És ez nem csak kényelmi kérdés. A természet minden paradox módon pont a hatalmas részecske szám miatt válik szabályszerűvé. Minél több molekulád van, annál megbízhatóbban működnek a statisztikai törvények. Mintha az univerzum azt mondaná, nem baj, ha nem tudod az összes részletet, adok helyette egy másik, stabil törvényrendszert. Ezt használja ki a statisztikus fizika. Ezért van például olyan, hogy hőmérséklet vagy nyomás. Pedig egyik sem egyetlen molekula tulajdonsága. Ezek az egész sokaságra jellemző átlagértékek. A hőmérséklet például nem más, mint a molekulák rendezetlen mozgásának átlagos energiája. A nyomás pedig az a kollektív csapkodás, amit a részecskék a tartály falára gyakorolnak. Ezek az úgynevezett makroszkopikus mennyiségek, és ezeknek van értelme a számunkra. Ebből fakad az is, hogy a statisztikus fizika következtetései nem determinisztikusak, hanem valószínűségi természetűek. Nem azt mondjuk meg, hogy pontosan mi történik, hanem azt, hogy milyen valószínűséggel történik meg valami. Ez először ijesztően hangzik, de az az igazság, hogy amikor sok részecskéről van szó, a valószínűségi előrejelzés olyan pontos, hogy szinte determinisztikusnak tűnik. Olyan, mint amikor azt mondjuk, holnap 8 órakor keleten kel fel a nap. Senki nem gondolja, hogy ez bizonytalan, pedig ez is egy valószínűségi következtetés. Csak éppen annyira közel van a 100%-hoz, hogy már nem is érzékeljük másként. Egy egyszerű példával élve, ha feldobsz egy pénzérmét, nem tudod előre megmondani, fej vagy írás lesz. De ha feldobsz 1 millió érmét, akkor a fejek és írások aránya közelítőleg 50-50% lesz. A sokaság törvényei stabilabbak, mint az egyedek viselkedése. A statisztikus fizika tehát nem a részleteket próbálja rekonstruálni, hanem megmutatja, hogyan válik a káosz törvényszerűséggé, ha elég sok szereplő van a rendszerben. Ez a gondolat különösen izgalmas, mert azt is sugallja, hogy az univerzum rendje nem az egyszerűségből fakad,
hanem épp a bonyolultságból emelkedik ki. És most kapaszkodj meg, sok olyan törvény, amit klasszikusan nem lehet levezetni, például a termodinamika második főtétele. A statisztikus fizika nyelvén tökéletesen érthető és levezethető. Ez a tudományág tehát nem kiegészítő, hanem alapvető jelentőségű. Megmutatja, hogyan lesz az egyedi káoszból kollektív rend, és hogyan születik meg a hőmérséklet, az entrópia, a nyomás, vagyis a világ, ahogy mi érzékeljük. Ezért van rá szükség, mert a világ nem 10 részecskéből áll, hanem 10 a 23-omból. És ha ezeket akarod megérteni, nem egyenként, hanem együtt, akkor a statisztikus fizika a legjobb barátod. Mit jelent az, hogy valami valószínű? A valószínűség a statisztikus fizika anyanyelve. De mit is jelent ez pontosan? Hogyan lehet természeti törvényeket építeni valószínűségi állításokra? És mi köze ennek a hőmérséklethez vagy a gáznyomáshoz? Na, erről lesz most szó. Tarts velem, és beszéljük meg a kommentekben, mit gondolsz erről a szemléletmódról. Képzeljünk el egy hatalmas raktárat tele pingponglabdákkal, amik állandóan pattognak, ütköznek és ide-oda repkednek. Egyetlen pillanatfelvételben le lehetne írni mindegyik labda helyét és sebességét. Ez a teljes rendszer állapota. Ezt nevezzük a klasszikus fizikában mikroállapotnak. Csak hogy ez nem túl hasznos információ, ha 100 trillió labdáról van szó. A statisztikus fizika trükkje az, hogy nem a konkrét állapotokra kíváncsi, hanem arra, hogy milyen gyakran fordulnak elő bizonyos állapottípusok. Nem azt kérdezi, hol van most a 142. labda, hanem azt, milyen gyakran fordul elő, hogy a labdák egy része éppen ebben a térfélen van, és mennyi a kollektív mozgásuk átlagos energiája. Ezt a gondolkodást vezeti be a fázistér fogalma. A fázistér egy elképzelt, magas dimenziós tér, ahol minden lehetséges állapot egy pontnak felel meg. Egyetlen részecske esetén ez 6 dimenzió, 3 a helynek, 3 a lendületnek. De ha van 100 000 részecskéd, akkor már 600 000 dimenziós a tér. A rendszer időbeli változása pedig úgy jelenik meg, mint egy görbe ebben a fázistérben. A rendszer állapota, vagyis fázispontja folyamatosan mozog. Ez a mozgás nem más, mint a klasszikus mozgásegyenletek megoldása. És itt jön a kulcsgondolat, a statisztikus fizika nem a pályát követi le, hanem a sűrűséget. Azt vizsgálja, hogy egy bizonyos kis fázistér tartományon belül milyen gyakran jár a rendszer. Minél gyakrabban, annál valószínűbb az ott található állapot. Ez a valószínűségi sűrűség azt mutatja meg, milyen eséllyel található a rendszer valamelyik állapotban. Fontos, itt nem arról van szó, hogy a fizikai törvények bizonytalanok lennének. A rendszer mindig pontosan egy állapotban van, csak éppen nem tudjuk melyikben, vagy nem is érdekel minket. A valószínűség nem a világ bizonytalanságát fejezi ki, hanem a tudásunk korlátait. És ez nem baj, mert a nem tudom pontosan melyik állapotban van helyett, van egy sokkal hasznosabb állításunk. Az esetek 99%-ában ebben az energiatartományban lesz. És ez már elég ahhoz, hogy számítsunk hőmérsékletet, nyomást, sűrűséget. Ahhoz viszont, hogy ezek a statisztikai állítások értelmet nyerjenek, kell valami trükk. És itt jön a képbe az úgynevezett időátlag és valószínűségi eloszlás kapcsolata. A klasszikus fizikában feltételezzük, hogy ha egy alrendszer sokáig van egy zárt rendszer részeként, akkor idővel minden megengedett állapotot bejár. Ez az úgynevezett ergodikus feltevés. Nem mindig igaz, de a gyakorlatban sokszor működik. Ennek alapján definiálhatjuk, hogy mennyi ideig tartózkodik egy adott állapot környéken a rendszer, és ebből valószínűséget számolhatunk. Ez a valószínűség tehát az időbeli tartózkodás aránya. Ha egy adott fázistér térfogatban a rendszer az idő 5%-ában tartózkodik,
akkor a valószínűsége, hogy véletlenszerűen egy időpillanatban épp ott van 5%. Ezt nevezzük statisztikai eloszlásfüggvénynek, és ezt jelöli a rho, aged rho betű. Ez a kulcs mindenhez. A rho függvény azt mondja meg, hogy egy adott koordináta-impulzus kombinációhoz milyen valószínűség tartozik. Ha tudjuk rho értékét minden pontban, akkor mindent ki tudunk számítani. Az átlagenergiát, az átlagos sebességet, a nyomást, a hőmérsékletet. És ami még meglepőbb, a valószínűségi eloszlásfüggvény sokkal könnyebben meghatározható, mint az összes mozgásegyenlet megoldása. Ugyanis nem függ attól, milyen volt az induló állapot. Hosszú távon a részletek elmosódnak, és az eloszlásfüggvény csak az olyan globális dolgoktól függ, mint például az energia. Olyan ez, mintha minden egyes rendszer, legyen akármilyen különböző, ugyanabba az átlagos viselkedésbe csúszna bele idővel. Ez a termikus egyensúly. Itt kezd el hasonlítani a valószínűség a gravitációhoz, nem tudod legyőzni. Akárhonnan indulsz, a statisztikai rendszer elindul a legvalószínűbb állapot felé, mint a kockadobás. Egy-egy dobás kiszámíthatatlan, de ha 1000 milliót dobsz, pontosan tudod, mennyi hatos lesz. A bizonytalanságból törvényszerűség születik. Ez a statisztikus fizika filozófiája, nem fél a valószínűségektől, hanem azokból épít törvényeket. A következő fejezetben azt vizsgáljuk meg. Mitől működik a statisztikus fizika? Miért lehet az, hogy mégis ilyen pontosak a törvényei, ha valószínűségeken alapulnak? És mi garantálja, hogy ezek az átlagok nem csapnak be minket? Mitől működik a statisztikus fizika? Amikor azt mondjuk, hogy a statisztikus fizika működik, valójában arra gondolunk, elképesztő mennyiségű részecske kollektív viselkedését tudjuk megjósolni, úgy, hogy egyiket sem ismerjük pontosan. De hogyan lehetséges ez? Miért nem omlik össze ez az egész valószínűségi építmény? Tarts velem, és nézzük meg, mi adja a statisztikus fizika megbízhatóságának mély alapját. Aztán várom a gondolataidat a kommentek közt is. Kezdjük egy meglepő kérdéssel. Ha két különböző pohár vizet töltök fel ugyanabból a csapból, miért lesz ugyanakkora a hőmérsékletük, a sűrűségük, a nyomásuk? Elvégre ezek más molekulák. Nem is tudják egymásról, hogy a másik mit csinál. Mégis, ha mérőműszert teszünk bele, mindig ugyanazt mutatja. Ez a jelenség a statisztikus függetlenség eredménye. Ha egy rendszer sok-sok kis alrendszerből áll, és ezek nem függnek szorosan egymástól, akkor bármelyik alrendszer viselkedése nem függ attól, hogy a többiek épp mit csinálnak. Vagyis az egyik része nem rántja magával a másikat. Mint amikor sok ember játszik lottót, nem befolyásolja a te nyerési esélyedet, hogy másmit x-eld be. Ez a függetlenség azért működik, mert az egyes alrendszerek közötti kölcsönhatás kicsi. Ha például egy gázmolekula a szobában beleütközik egy másikba, az csak minimális hatással lesz a gáz többi részére. A rendszer egésze szinte teljesen feledékeny a saját történetéről. A múltnak nincs szava a jövőhöz. Ez adja a statisztikus szemlélet kulcsát. Amit nem tudunk pontosan, azt eloszlásokkal kezeljük. És mivel a részek függetlenek, az eloszlások összeadhatók, sőt szorzódnak. Ebből következik az is, hogy a statisztikus fizika főszereplője nem is a valószínűség, hanem annak logaritmusa. Miért? Mert ha két független rendszered van, akkor az egész rendszer valószínűsége a 2 szorzata. Viszont a szorzat logaritmusa összeg. Márpedig a fizikai mennyiségek, mint például az energia vagy az entrópia, általában additívak. Ezért a statisztikus fizika sok képlete logaritmusokat tartalmaz. Kicsit úgy, mint amikor a decibel skála átalakítja a szorzást összeadássá. És hogy még mélyebbre menjünk, az a tény, hogy ezek a statisztikus jellemzők stabilak, az úgynevezett relatív fluktuációk gyors eltűnésének köszönhető. Gondolj csak bele,
Ha egyetlen kockát dobsz, nagy a bizonytalanság. De ha 1000 kockát dobsz, az átlag már nagyon közel lesz 3,5-hez. Minél több alrendszered van, annál kisebb a relatív ingadozás. Matematikai nyelven a szórás az n számú részecskére arányosan nő, de az átlagérték is n-szeres. Így a szórás osztva az átlaggal, azaz a relatív fluktuáció csökken méghozzá az 1/gyök n szerint. Egy Avogadro számnyi részecske esetén ez olyan kicsi, hogy gyakorlatilag zérus. Ezért érezzük a világot stabilnak. Nem azért, mert az, hanem mert az ingadozásai már észlelhetetlenek, és itt jön a Liouville-tétel. Ez a klasszikus mechanika egyik rejtett kincse, amely garantálja, ha egy fázistérbeli tartományt követünk az időben, annak térfogata állandó marad. Vagyis a fázispontok úgy áramlanak, mint egy sűrűségmentes folyadék. Nem sűrűsödnek össze, nem ritkulnak ki. Ez az oka, hogy a statisztikus eloszlás függvény, a híres rho időben változatlan maradhat az egyensúlyban, hiszen ha nem lenne ilyen törvény, az eloszlás idővel szétkenődne vagy összecsomósodna. De nem teszi, mert a dinamika megőrzi a sűrűséget. Ez a dinamika belső konzerváló jellege, és ez adja a statisztikus törvények stabilitását. De a legfontosabb felismerés talán az, hogy a statisztikus fizika nem az egyes részecskék mozgásához kötődik, hanem azok közös tulajdonságaihoz. Az olyan mennyiségek, mint a hőmérséklet, az energia, az entrópia, mint úgynevezett additív mennyiségek. Egy nagy rendszerben ezek összeadódnak a részekből. És mivel a kis részek statisztikailag függetlenek, az egész rendszer viselkedése kiszámítható. Így válik a káoszból rend. Így születik a forponthoz kapcsolódó hőkapacitás, a gáztörvény, a fémek elektromos vezetése, és még ezernyi más jelenség a kollektív viselkedésből. A statisztikus fizika működőképessége tehát 3 pilléren nyugszik. Első, a részecskék száma elég nagy ahhoz, hogy az egyedi ingadozások eltűnjenek. Második, a részek statisztikailag függetlenek, vagy legalábbis kvázi függetlenek. Harmadik, a rendszer dinamikája, például a Liouville-tétel révén megőrzi az eloszlások szerkezetét. És ez nem csak elmélet. Ez az oka annak, hogy a hőmérő mindig ugyanazt mutatja, a nyomásmérő nem ugrál ide-oda, és a világ nem összeomlik a bizonytalanságok alatt, hanem megszületik belőle egy újfajta rend, a statisztikai törvények rendje. A következő fejezetben belépünk a kvantumok világába, és felvetjük a kérdést, mi történik, ha kvantumrészecskékből áll az anyag? Mi történik akkor, ha nem csak a tudatlanság miatt használunk valószínűséget, hanem maga a természet is valószínűségi módon viselkedik? Mi történik, ha kvantumrészecskékből áll az anyag? A klasszikus statisztikus fizika azért használ valószínűséget, mert nem ismerjük az összes részletet. A kvantumfizika viszont azt állítja, hiába ismerünk meg mindent, akkor sem tudjuk pontosan megmondani, mi fog történni. Na, itt borul fel végképp minden. Mit jelent az, hogy valami kvantumos módon viselkedik? Hogyan lehet egy statisztikus elméletet építeni egy már eleve valószínűségi világra? Ma ezt járjuk körül. Gyere velem, aztán beszéljük meg a komment szekcióban. A kvantumfizika világa más logikán alapul, mint a klasszikus mechanikáé. Ott nem a részecskék útvonalát keressük, hanem a valószínűségi amplitúdókat. Annak esélyét, hogy egy adott mérés során bizonyos eredményt kapunk. Nem tudjuk egyszerre meghatározni egy részecske helyét és lendületét. Ez nem is csak gyakorlati nehézség, hanem elvi korlát. A Heisenberg-féle határozatlansági elv szerint ez a kettő egyszerre nem is létezik pontosan. Tehát a fázistér, mint klasszikus objektum értelmét veszti. Na de akkor mit jelent a statisztikus leírás egy kvantumrendszerre? Erre ad választ a sűrűségmátrix, vagy más néven statisztikus mátrix. Ez a kvantumstatisztikus fizika kulcs szereplője.
Egy kvantumrendszer teljes állapotát leírhatjuk egyetlen hullámfüggvénnyel. Ez a tiszta állapot. De a valóságban, például egy pohár víz vagy egy fémrúd esetén nem tudjuk pontosan melyik kvantumállapotban van. Sőt, az sem biztos, hogy egyáltalán van értelme ilyet keresni. A rendszer nem egyetlen kvantumállapotban van, hanem sok különbözőben, vegyesen. Ez a kevert állapot. A sűrűségmátrix megmondja, hogy milyen valószínűséggel található a rendszer különböző kvantumállapotokban. Ráadásul nem csak a valószínűségeket tartalmazza, hanem az állapotok közötti kvantuminterferenciákat is. Ez teszi lehetővé, hogy még akkor is számolni tudjunk, amikor a rendszer nincs egyértelműen definiálva egyetlen állapottal. Ez a sűrűségmátrix lesz a kvantum megfelelője a klasszikus eloszlásfüggvénynek. Míg a klasszikus statisztikában a ρ-PQ függvény azt adta meg, milyen valószínűséggel van egy rendszer egy adott fázistérpont közelében, a kvantumvilágban ezt a szerepet a VG operátor, vagyis a sűrűségmátrix veszi át. És akkor most kapaszkodj meg, egy makroszkopikus test sűrűségmátrixa annyira bonyolult és annyira sűrű kvantumállapotokból áll, hogy nem lehet megmondani, pontosan melyik állapotban van. De ez nem is baj, mert nem is kell. A fizikai mennyiségek, például az energia, a nyomás, a mágneses viselkedés kiszámíthatók a sűrűségmátrixból úgy, hogy csak az átlagértékekre van szükségünk. A mátrix minden olyan információt tartalmaz, amit meg lehet figyelni. Ráadásul az időbeli fejlődése is szabályozott. A sűrűségmátrix időderiváltja a Hamilton operátorral való kommutátorából számolható ki. Ez az úgynevezett kvantum-Liouville egyenlet, a klasszikus Liouville tétel kvantumos párja. Ez garantálja, hogy az időben nem történik összeomlás az eloszlásban, csak ha tényleges mérés történik. A mérés aktusa viszont kilépteti a rendszert ebből a statisztikai egyensúlyból. Épp ezért mondják sokan, hogy a megfigyelő szerepe nem csak filozófiai kérdés, hanem fizikai realitás. Van még egy különbség. A kvantummechanika nem engedi meg, hogy egyszerre legyen jól definiált koordináta és lendület. Ez azt jelenti, hogy a fázistér valójában nem is létezik olyan formában, ahogy klasszikusan elképzeljük. Ezért a kvantumstatisztikus fizika két külön eloszlást használ. Egyet a helykoordinátákra, egyet az impulzusokra. Ezeket a sűrűségmátrix segítségével lehet kiszámítani, de nem lehet egyszerre pontos értéket rendelni hozzájuk. Ha mégis megpróbáljuk, kapunk egy úgynevezett kvázi eloszlás függvényt, például a híres Wigner-féle eloszlást, amely viselkedhet úgy, mintha valószínűségi függvény lenne, de lehetnek benne negatív értékek is. Ezek az árnyék függvények segítenek megérteni a kvantumhatásokat, de nem értelmezhető klasszikus valószínűségként. A kvantumstatisztikus fizika nem csak leírja, hogyan viselkedik az anyag kvantumosan, hanem új alapokra helyezi a statisztikus fogalmakat is. Már nem elég csak tudatlanságként értelmezni a valószínűséget, az a világ alapvető szerkezetének része lesz. A kevert állapot nem hiányosság, hanem a természet nyelve. És épp ettől válik a statisztikus fizika, a kvantummechanika egyik legmélyebb értelmezési szintjévé. A következő fejezetben rátérünk arra, hogyan jelennek meg ezek az elvek egy különleges anyagfajtában. Miben más egy Fermi folyadék? Mi történik akkor, ha részecskéink nem csak kvantumosan viselkednek, hanem még tiltakoznak is az ellen, hogy azonos állapotban legyenek? Megismerjük a kvázi részecskék furcsa világát és a Fermi-tenger mélyét. Miben más egy Fermi folyadék? A klasszikus és kvantumgázok történetében a Fermi folyadék olyan, mintha egy makacs különc lenne a társaságban. Ugyan elvegyül, de sosem viselkedik úgy, mint a többiek. Miért?
mert az ő részecskéi, a fermionok nem hajlandók közös kvantumállapotba beülni. Ez nem szeszély, hanem a Pauli elv sziklaszilárd törvénye. Ma tehát belevetjük magunkat a Fermi folyadékok különleges világába. Megnézzük, hogyan jönnek létre benne a kvázi részecskék, mi az a Fermi tenger, és mit jelent a Zero Sound. Maradj velem, aztán meséld el, neked mit mond a kvantumtenger. Először is, mi az a Fermi folyadék? Ez az anyagfázis azokból a kvantumrészecskékből épül fel, amelyek félspinűek, vagyis fermionok. Ilyenek például az elektronok, a protonok, a neutronok. És ha ezek nagy számban, alacsony hőmérsékleten, de mégsem teljes rendezettségben együtt vannak, akkor Fermi folyadékot alkotnak. És mit jelent ez a különbség? A fermionokat nem lehet egymásra pakolni azonos kvantumállapotba. A Pauli elv ugyanis tiltja ezt. Ez azt eredményezi, hogy még abszolút nulla hőmérsékleten is lesz bennük nyomás, úgynevezett degenerációs nyomás, mert nem férnek el egymás mellett a legmélyebb állapotokban. Mindenki külön helyre kényszerül. Egy ilyen rendszer legalacsonyabb energiájú állapota a Fermi tenger. Ez nem más, mint az összes lehetséges kvantumállapot feltöltése energiasorrendben. Minden helyre egy-egy részecske. A legfelső elfoglalt energia pedig a Fermi energia. Ez lesz a felszín. És ez határozza meg az anyag válaszképességét szinte minden területen. Most jön egy igazán szokatlan gondolat. A Fermi folyadék viselkedését nem a valódi részecskék határozzák meg, hanem úgynevezett kvázi részecskék. Ezek nem új részecskék, hanem a rendszer kollektív izgalmi állapotai. Mint amikor egy stadionban egyszerre 10 000 ember elkezd hullámmozgást csinálni. Nem egyetlen ember hullámzik, hanem az egész tömeg viselkedik egyként. A kvázi részecske viselkedhet úgy, mintha lenne tömege, impulzusa, sőt, élettartama is. Általában rendes részecskeként számolhatunk velük, de mindig észben kell tartani, hogy ezek kollektív állapotok. És mivel ezek az állapotok alig térnek el az alaptól, a kvázi részecskék viszonylag jól definiáltan léteznek. Ez teszi lehetővé, hogy a Fermi folyadékot úgy írjuk le, mintha egy ideális, gyengén kölcsönható részecskerendszer lenne. Annak ellenére, hogy a kölcsönhatások nagyon is jelen vannak. Ezt hívjuk Landau-féle Fermi folyadék elméletnek. És most kapaszkodj meg! Még hang is terjedhet ebben a kvantumtengerben. De nem akármilyen hang. A klasszikus hang, amit a levegőben hallasz, nyomáshullám. De a Fermi folyadékban létezik egy sajátos kollektív rezgésforma. A Zero Sound. Ez nem a részecskék ütközésén alapul, hanem a kvázi részecskék sűrűségének finom hullámzásán. Úgy is mondhatnánk, kvantumcsendben megszülető rezgés. És ami igazán különleges, ez a rezgés akkor is terjed, ha a hőmérséklet már annyira alacsony, hogy semmiféle klasszikus hanghullám nem tudna fennmaradni. További izgalmas jelenség a spin hullám, amely nem a részecskék mozgását, hanem a belső irányultságát, azaz a spin eloszlását oszcilláltatja. Ilyen hullám például a mágneses rezonancia, amely az orvosi képalkotásban is szerepet játszik. És mi van akkor, ha nem teljesen ideális ez a Fermi gáz? A Landau elmélet épp azért zseniális, mert kis eltérésekkel is működik, még ha vannak kölcsönhatások. Ezek hatásait bele lehet építeni egy módosított kvázi részecske viselkedésbe. Az energiaeloszlás, a hőkapacitás, a mágneses érzékenység mind kiszámítható belőle. Sőt, még a kvázi részecskék közti hatásokat is bele tudjuk szőni. Ezek határozzák meg például, hogyan változik a rendszer válasza a mágneses térre. Összefoglalva tehát, a Fermi folyadék egy különös világ. A részecskék egymást kerülgetik, nem tudnak egymás helyére lépni, és mégis ebből a tiltott közelségből születik meg egy hihetetlenül szabályos, előrejelezhető,
kvantumkoherens anyagállapot. Ez az, ami például a fémek elektronos vezetésének hátterében áll. Az, hogy az elektronok kvantumos módon kitöltik a lehetséges állapotokat, és azok kölcsönhatása kollektív viselkedést eredményez, nos, ez a Fermi folyadék csodája. És innen már csak egy lépés a következő nagy kérdés. Miért lesz egyes folyadékokból szuperfolyadék? Mitől válik egy kvantum-Bose rendszer képessé arra, hogy veszteség nélkül áramoljon, sőt, örvényeket alkosson, amik soha nem állnak le? Erről szól a következő fejezet. Miért lesz egyes folyadékokból szuperfolyadék? A fizika egyik legvarázslatosabb jelensége a szuperfolyékonyság. Egy folyadék, amely ellenállás nélkül folyik. Nem lassul le, nem veszít energiát, és képes felmászni a tartály falán. Ez nem science fiction, ez a valóság. De mi rejlik mögötte? Miért viselkedik egyes folyadék, például a hélium, úgy, mintha megfeledkezne a surlódás fogalmáról? Ma ezt a titokzatos kvantumjelenséget boncoljuk fel. Gyere velem, aztán meséld el, te mit gondolsz? Lehet-e még ennél furcsább a természet? Kezdjük a legfontosabb kérdéssel. Mitől lesz egy anyag szuperfolyékony? A válasz a részecskék természetében rejlik. A szuperfolyadékot alkotó részecskék ugyanis nem fermionok, hanem Bose részecskék, vagyis egész szpinű kvantumobjektumok. Ilyen például a hélium-4 atom, amelyet bár összetett rendszer, mégis Bose részecskének tekinthetünk. És a Bose részecskékre valami nagyon különleges szabály vonatkozik. Ők igenis képesek azonos kvantumállapotba kerülni. Sőt, ha lehűtjük őket, egyre többen gyűlnek össze ugyanabba az állapotba. Ez a Bose-Einstein kondenzáció. Olyan ez, mintha 10 000 ember beülne egy moziterembe, de mindenki ugyanazt a széket akarná, és a fizika azt mondaná, semmi gond, mindenki elfér ugyanott. Abszurd? Igen, de ez történik, és amikor elegendően sok részecske összeáll ebbe a közös kvantumállapotba, a rendszer hirtelen teljesen új tulajdonságokat mutat. Megjelenik a szuperfolyékonyság. A szuperfolyékony állapot legszebb példája a folyékony hélium-4, amely körülbelül 2 Kelvin fok alatt, ez -271 Celsius, válik ilyen furcsa folyadékká. Ebben az állapotban, ha beindítasz egy örvényt, mondjuk egy kisáramlást egy gyűrű alakú csőben, az soha nem áll meg. Nincs belső surlódás, nincs viszkózus ellenállás, semmi nem akadályozza az áramlást. De miért? Azért, mert az egész rendszer kvantummechanikai hullámfüggvénye egyetlen, koherens egészként viselkedik. Olyan ez, mint egy hatalmas zenekar, amelyben minden hangszer pontosan ugyanazt a hangot játsza tökéletes szinkronban. Ilyenkor már nem beszélhetünk külön részecskékről, csak a közös állapotról. És ez az állapot szokatlanul érzékeny az örvénylésre. Egy szuperfolyadékban az örvények nem olyanok, mint a leves tetején megjelenő kis kavarodások. Itt kvantált örvényfonalakról beszélünk, azaz az örvénylés csak meghatározott, diszkrét értékeket vehet fel. Nem foroghat akármennyit, vagy semennyit, vagy pontosan egy síknyit, vagy 2, de közötte semmit. Ez a kvantummechanika újabb új lenyomata. A szuperfolyékonyság másik lenyűgöző aspektusa a mászási képesség. Ha egy tartályt félig megtöltesz szuperfolyékony héliummal, akkor az képes a falon felfele folyni és kifolyni a tetején. Miért? Mert a fal mentén is jelen van a kondenzált kvantumállapot, és a rendszer képes a saját hullám függvényét folytonosságban tartani úgy, hogy áramlik, még akkor is, ha ez felfele történik. És ez még nem minden. Ha alaposan megvizsgáljuk a szuperfolyadékot, kiderül, hogy kétféle komponens tartalmaz. Az egyik a kondenzált, szuperfolyékony rész, a másik a normál folyadék. Ez utóbbi olyan, mint egy szennyeződés,
hőmozgásból eredő kvázirészecskékből, úgynevezett fononokból és rotonokból áll. A hőmérséklet emelkedésével a szuperfolyékony komponens fokozatosan eltűnik, és a rendszer fokozatosan visszatér a normál folyadékállapotba. Ez a fázisátalakulás az úgynevezett lambda pont körül történik. Nevét az ott mért hőkapacitás görbe jellegzetes alakjáról kapta, amely görög lambda betűre hasonlít. E jelenség mély megértéséhez szükség van a hullámfüggvény kvantitatív leírására is. A rendszer teljes kvantumállapotát jellemző hullámfüggvény egyszerre mutat részecskeszerű és hullámszerű tulajdonságokat, és ez a kettősség teszi lehetővé az ilyen fantasztikus viselkedést. Az elméleti fizikusok számára a szuperfolyékonyság nem csak egzotikum, hanem mély igazolása a kvantummechanika kollektív hatásainak. A rendszer teljesen új fázist vesz fel, nem az egyedi részecskék szintjén, hanem a teljes sokaságon. És ami igazán szép benne, ez nem csak elmélet. A szuperfolyékonyságot kísérletileg is könnyen demonstrálható, jól mérhető jelenség. Ez nem valami elvont matematikai spekuláció. Ez egy valódi, tapintható kvantumjelenség. A következő fejezetben egy hasonlóan megdöbbentő anyagállapotot vizsgálunk meg. Miért vezet áramot veszteség nélkül a szupravezető? Hogyan kapcsolódik össze a Fermi folyadék és a szuperfolyadék fogalma az elektronok kollektív viselkedésében? Felfedjük a Cooper-párok titkát és a szupravezetés kvantummechanikai hátterét. Miért vezet áramot veszteség nélkül a szupravezető? Képzeld el, hogy egy fémhúzalon áramot indítasz, majd ott felejted 100 évre. A végén megnézed, és még mindig ugyanaz az áram folyik benne. Nem csökkent, nem veszített energiát, nem melegítette fel a vezetéket. Elsőre varázslatnak tűnik. De ez nem mese, ez a szupravezetés. De hogyan lehetséges, hogy az elektronok egyszer csak úgy döntenek, nem veszekednek többé a rács atomjaival? Mitől lesz a veszteség zérus? A mai részben megmutatjuk a szupravezetés kvantummechanikai hátterét, és hogy mit tanulhatunk belőle a kollektív viselkedés természetéről. Készen állsz? Akkor jöhet az áram nulla ellenállással. Először is tisztázzuk, mit is jelent az, hogy szupravezető. A szupravezetés az anyagok egy különleges állapota, amelyben az elektromos ellenállás teljesen eltűnik. Ez nem azt jelenti, hogy kicsi lesz, hanem azt, hogy szó szerint zérus. Ha egyszer beindítasz benne egy áramot, az örökké keringeni fog. Laboratóriumokban ezrek számra megfigyelték, akár hetek múlva is ugyanazt az áramot mérték egy zárt szupravezető hurokban. És mi történik a háttérben? Az elektronok normál esetben úgy mozognak a fémben, mint a turisták egy zsúfolt városban. Folyton ütköznek, elakadnak, lesodródnak. Ezt okozzák a rácshibák, a hőrezgések, az egyéb elektronokkal való ütközések. Ez az, ami elektromos ellenállást eredményez. De szupravezető állapotban valami egészen más történik. Az elektronok párokba állnak. Ez a kvantummechanikai csoda neve. Cooper-párok. Első hallásra furcsán hangzik. Két elektron, amelyek azonos töltésűek, tehát taszítják egymást, mégis összefognak? Igen, és ez a kulcs. Mert egy hűvös kristályrácsban, nagyon alacsony hőmérsékleten az elektron képes maga körül apró torzulást kelteni az atomrácsban, egyfajta gödörként. Egy másik elektron ezt a torzulást követve odavonzódhat, és így egy távoli, de összekapcsolt párt alkotnak. Ezeket hívjuk Cooper-pároknak. A Cooper-pár egy különleges kvantumobjektum. Nem két összekapaszkodott elektronról van szó, mint egy táncoló párról, hanem egy delokalizált, közös hullámfüggvényű, egész szpinű objektumról. És itt jön a trükk. Ez a párosítás miatt már nem fermion, hanem Bose részecske.
És mit csinálnak a Bose részecskék, ha sokan vannak, és hideg van? Bose-Einstein kondenzációt. Vagyis összeállnak egyetlen közös kvantumállapotba. Ez történik a szupravezetőben is. Az összes Cooper-pár kollektíven összehangoltan mozog, egyetlen hatalmas kvantumhullámként. És ha valami mozog, de nem ütközik, mert nincs mihez ütköznie, akkor nincs energiaveszteség sem. Ezért lesz az ellenállás pontosan nulla. De nem csak az ellenállás tűnik el, a szupravezetők nem tűrik meg magukban a mágneses teret sem. Ez a Meissner jelenség. Ha egy mágnest közelítesz egy szupravezetőhöz, az szó szerint kitaszítja magából a mágneses mezőt. Ez nem ugyanaz, mintha csak jól vezetne. Ez azt jelzi, hogy a szupravezetés nem egyszerű vezetés, hanem egy teljesen új, kvantumosan szervezett anyagállapot. Az elméleti fizika nyelve ezt a Ginzburg-Landau egyenletekkel írja le. Ezek a makroszkópikus kvantumhullámfüggvény változását modellezik, és megmutatják, hogyan jön létre a szupravezetés a normál fázisból. Az egyenletek szerint a rendszernek van egy úgynevezett rendparamétere, amely nulláról indul, majd hirtelen nem nullává válik. Ez jelzi, hogy a rendszer szupravezetővé vált. A szupravezetők kétféle típusba sorolhatók. Az első típusba tartozók hirtelen elveszítik szupravezető tulajdonságukat, ha egy bizonyos kritikus mágneses tér fölé kerülnek. A második típusba tartozók, mint például a niobium ötvözetek, képesek részben megtartani szupravezető karakterüket, miközben mágneses tér hatol beléjük, de csak kis, kvantált örvények formájában. Ez az úgynevezett vegyes állapot. És igen, itt is megjelenik a kvantummechanika gyönyörű logikája. A mágneses mező nem hatol be akárhogyan, hanem kvantált csomagokban, fluxus kvantumokként. Ezek az örvények úgy viselkednek, mint kis, mágneses tornádók, amelyek pontosan meghatározott mennyiségű mágneses mezőt hordoznak. A szupravezetés tehát nem egy trükk, nem különös kivétel, hanem a kvantummechanika logikus következménye, amikor az elektronok kollektív módon, párokban mozognak. Újfajta rend születik. Egy olyan állapot, ahol a kvantumhullámfüggvény már nem csak az egyes részecskékhez, hanem az egész anyaghoz tartozik. És ne felejtsük el, a szupravezetés nem csak laboratóriumi látványosság. Alkalmazzák mágneses levitációban, kvantumszámítógépekben, MRI készülékekben, sőt, alacsony hőmérsékletű energiahálózatokban is. Ez a kvantummechanika mérnöki valósággá válása. A következő fejezetben azt vizsgáljuk meg. Mi történik az anyaggal kristályrácban? Milyen hatással van az elektronokra a periodikus potenciál, és hogyan alakul ki a vezetés, a szigetelés vagy épp a félvezető viselkedés? Megismerkedünk az energiazónák rejtélyes világával. Hogyan szabja meg a kristályrács az elektronok mozgását? Képzelj el egy sípályát, amely nem egyenes, hanem tele van szabályosan ismétlődő bukkanókkal. Ez a kristályrács. Most képzeld el, hogy egy síelő, vagyis egy elektron ezen próbál átkelni. Nem egyenesen siklik, hanem a rács szerkezetéhez igazodva, hol gyorsulva, hol megtorpanva. Ez az alapja annak, amit szilárdtest fizikában úgy hívunk sávstruktúra. De miért fontos ez? És hogyan kapcsolódik a vezető, a szigetelő és a félvezető anyagok különbségéhez? Az atomok szilárd anyagban periodikus elrendezést alkotnak, szabályosan ismétlődő kristályrácsot. Ebben az elektronok nem úgy mozognak, mint a vákuumban, hanem érzékelik az atommagok elektromos terét, a periodikus potenciált. Ez azt jelenti, hogy mozgásuk nem szabad, hanem korlátozott, és ennek nyomán jönnek létre az úgynevezett energiazónák. A kvantummechanika szerint az elektronok csak bizonyos energiaszinteket vehetnek fel. De egy kristályrácsban ezek az energiaszintek sávokba tömörülnek, mint egy lépcsősor.
Az egyes sávok között pedig tiltott zónák helyezkednek el, ahol nem lehet stabil elektronállapot. A legalacsonyabb energiaállapotokból álló sávot valencia sávnak nevezzük. Ez az, amelyet az atomokhoz tartozó elektronok teljesen betöltenek. A következő sáv, amely részben vagy teljesen üres, a vezetési sáv. És most jön a döntő kérdés. Mekkora a tiltott zóna? Vagyis a valencia és vezetési sáv közötti energiarés. Ha nincs ilyen rés, vagy a két sáv átfedi egymást, akkor az elektronok könnyen átjutnak a vezetési sávba, és az anyag jó vezető lesz, mint a réz vagy az alumínium. Ha van rés, de nem túl nagy, az elektronok némi energiabefektetéssel, például hő hatására átjuthatnak. Ez a félvezető, mint a szilícium. Ha a rés túl nagy, akkor az elektronok nem tudnak eljutni a vezetési sávba. Az anyag szigetelő lesz, mint az üveg vagy a kvarc. A szilárd testfizika itt válik igazán varázslatossá, mert a sávok és tiltott zónák nem valami kitalált díszítőelemek, hanem meghatározzák az anyag minden fizikai tulajdonságát, elektromos vezetését, hővezetését, fényelnyelését, sőt mágneses tulajdonságait is. A sávstruktúra matematikai hátterét a Bloch-tétel adja meg. Ez szerint egy kristályrácsban az elektron hullámfüggvénye nem simán színusz vagy koszinusz, hanem a rács periódusához illeszkedő formában oszcillál. Az így leírt elektronokat nevezzük kvázirészecskéknek, mivel tulajdonságaik, például a tömegük, eltérhetnek a valódi elektronétól. Ez az effektív tömeg. Például egy könnyű kvázielektron gyorsabban gyorsul ugyanakkora elektromos térben, mint egy nehéz. Ezek a kvázirészecskék tehát nem csak díszletek, ők mozognak az áramkörökben. Ők felelősek a félvezetők működéséért, a ledek fényéért, a tranzisztorok kapcsolásáért, és ha már kvázirészecskék, érdemes megemlíteni az elektronjukat is, ami nem más, mint egy hiányzó elektron a valencia sávban. Ez nem egyszerűen egy nincs ott semmi helyzet, hanem egy valódi, pozitív töltésként viselkedő kvázirészecske, amely fontos szerepet játszik az elektromos vezetésben. Ezen a ponton válik világossá, miért volt forradalom a félvezető technológia megjelenése a 20. század közepén. A tranzisztorok, diódák, mikrocsipek világa mind ezen a sávelméleten alapul. A szilíciumban az energiazónák pontosan úgy helyezkednek el, hogy kis külső hatásra, például fényre vagy hőre az elektronok átlépnek a vezetési sávba, és ez teszi lehetővé a modern elektronika finom vezérlését. Így lesz egy periódikus kristályrácsból informatikai forradalom. A kvantummechanika itt nem csupán elmélet, hanem alaprajz, tervrajz és működési utasítás. A következő részben pedig feltesszük a kérdést. Mi történik akkor, amikor az elektronok egymással is kölcsönhatásba lépnek? Milyen új fázisok születhetnek, ha az elektronok nem csak a kristályrácsot, hanem egymást is figyelembe veszik? Kiderül, milyen meglepő viselkedés rejlik a kvantumos soktest problémák mélyén. Mi történik, ha az elektronok egymást is érzékelik? A legtöbb tankönyvben az elektronokat úgy mutatják be, mintha jól nevelt diákok lennének egy iskolai folyosón. Szépen egymás után sorakoznak, nem zavarják egymást, legfeljebb a falak, azaz a kristályrács határozzák meg a mozgásukat. Csak hogy a valóságban ezek a diákok gyakran nem viselkednek ilyen illedelmesen. Az elektronok töltéssel rendelkeznek, és mint minden elektromosan töltött részecske, taszítják egymást. Ha sok van belőlük egy helyen, márpedig egy szilárd testben mindig sok van, akkor bizony erősen befolyásolják egymás viselkedését. Ez az úgynevezett kvantumos soktest probléma a modern elméleti fizika egyik legnehezebb és legizgalmasabb területe. Itt már nem elég egyetlen elektron viselkedését leírni egy rácsban.
Itt a részecskék összjátéka kollektív viselkedése válik fontossá. Olyan, mintha nem egy zongoristát hallgatnánk, hanem egy egész zenekart, ahol minden hangszer befolyásolja a többiek játékát. Az elektron-elektron kölcsönhatás következményei néha elképesztőek. Gondoljunk például a mágneses rendekre. Ha a spin, az elektron kvantummechanikai belső perdülete meghatározott mintázatban rendeződik el, akkor mágneses fázis jöhet létre. Például ferromágnesesség, ahol minden spin azonos irányba mutat, vagy antiferromágnesesség, ahol ellentétes irányok váltják egymást. És itt jön a képbe a kvantumos egzotikumok világa. Van olyan anyag, amelyben az elektronok nem hajlandók egyértelmű rendet kialakítani. Még abszolút nulla fokhoz közeli hőmérsékleten sem. Ezt kvantumspin folyadéknak hívjuk, és teljesen új anyagfázist jelent, amely semmilyen klasszikus fogalommal nem írható le. Talán még ennél is meghökkentőbb a szokatlan szupravezetés világa. Itt az elektronok nem taszítják, hanem összebarátkoznak, párokba állnak, úgynevezett Cooper-párokat alkotnak, és ezek együtt surlódásmentesen képesek áthaladni az anyagon. Mintha a síelő diákok nem egymást taszigálnák a lejtőn, hanem kézenfogva együtt suhannának le a völgybe, mindenféle ellenállás nélkül. Ez a szupravezetés klasszikus elmélete, az úgynevezett BCS elmélet. Az első betűk 3 tudós nevéből származnak, de mi most inkább úgy képzeljük el, mint a barátságos csoportos száguldás modelljét. Itt az elektronokat a rácsrezgései, a fononok közvetítésével ráveszik, hogy párban mozogjanak. És ha ez a párképződés sikeres, akkor az ellenállás nulla lesz, a legjobb vezető, amit csak ismerünk. A szupravezetők például lebegnek mágneses térben, szó szerint, a kvantummechanikai hatások miatt. Ez az úgynevezett Meister jelenség, és már-már varázslatszámba megy. Azonban nem mind arany, ami szupravezető. Ezek az anyagok gyakran csak nagyon alacsony hőmérsékleten működnek, így hűtésük nehézkes és költséges. Ezért különösen izgalmasak a nagy hőmérsékletű szupravezetők, amelyek viselkedését a mai napig csak részben értjük. A sok test probléma megoldása tehát nem csak akadémiai kíváncsiság. Ezek a kollektív jelenségek vezetnek el a kvantumos technológiák új generációjához. A kvantumszámítógépek, kvantumszenzorok és topologikus anyagok mind abból születnek, hogy az elektronok nem magányos utazók, hanem egymással kölcsönható, közösségben élő részecskék. És még csak most kezdtük el kapargatni a felszínt. Az anyagok mélyén ugyanis olyan világ rejtőzik, ahol a klasszikus fizika szabályai már nem érvényesek. Itt a részecskék kollektív viselkedése új törvényeket ír, új szimfóniát játszik, és nekünk csak annyi a dolgunk, hogy megtanuljuk értelmezni ezt a különös kvantumos dallamot. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben a különleges kalandozásban az anyag mély világában, ahol az elektronok nem csak részecskék, hanem közösségek tagjai, ahol a fizika új nyelveken beszél, és ahol minden rezdülés mögött egy új kérdés rejtőzik. Ha tetszett, amit hallottál, vagy van véleményed, kérdésed, tapasztalatod, kérlek, írd meg kommentben. Nagyon kíváncsi vagyok rá. Sőt, beszélgessünk róla közösen, mert a tudomány nem magányos műfaj, hanem egy közösségi gondolkodás. Ha szeretnél még mélyebbre merülni a kvantumvilágban, vagy támogatnád a munkámat, csatlakozhatsz a csatorna tagjaihoz is. Ezzel nem csak extra tartalmakhoz férsz hozzá, hanem segítesz abban is, hogy ilyen típusú ismeretterjesztés tovább élhessen. Ne felejts el feliratkozni, és megnyomni azt a kis harangot is, hogy ne maradj le az új részekről. És ha még nem nézted meg a többi videót a csatornán, bátran ajánlom őket is. Lehet, hogy egy következő részecske vagy fizikai rejtély már ott vár rád. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar. Stay curious.
and discover the wonders of the world.